Finom. És a TikTokon? És még mindenféle videó. Kivéve az ilyen nagyon ribácos videók, például sminkes videók, vagy olyan gameplay videók, amiben ilyen kivágott pólóba vagyunk. Igen, folytassuk. Nem mondtad, hogy itt a vágással kapcsolatban. A vágással kapcsolatban, igen. Azt kell tudni, hogy a videóanyagok nagy része Angel-nél van. Aki És szereti amikor- elküldeni őket. Igen. És ahogy elküldi, még nekem le kell menteni. Utána még vágnom kell. Sokat! Úgyhogy akkor lesznek videók, amikor sikerül vágni. És ezzel a videóval fel fog tölteni körülbelül 2 összevágott videót, hogy legyen más is a bemutatkozáson kívül a csatornán. Amit már meg fog próbálni. Hány hete, bocsánat. Igen, 3. 4. Hete. Csak a bemutatkozás. Hát igen, és reméljük, hogy Reméljük, hogy hogy legalább havi 2 videó sikerül feltöltésre. és persze, hogy tetszett fog nektek. Igen, azt is reméljük. És hogy gameplay videóknál nem fogunk maradni, nagyon durva. Meg azt is reméljük, hogy nem fogjuk feltöltésre menni. Igen, bakírónak nagyon, nagyon sok anyagok. Mi van? Hát körülbelül